Zomit, és nem kell papucs a lábadra. Jaj, mit hozott neked, Évike? Hogy mondod? Igen. Köszönöm Jó. szépen! Jaj, de Nagy neked, aranyos! ahogy elnézem. Az jó, hogy mit mondtál. Mondja, szia, Sanyi! Ő is Sanyi, ő is idegen. Ugye ő a Sanyi papa. Mondja, szia, Sanyi papa! Én vagyok. Hogy van? Most láttam. Mi kap? Most láttam. Gyurmát. Wow! Fogjon be. Mondja, szia, Sanyi papa! Hívegessé neki. És küldj egy puszikát is. Mondjad, hogy hívnak, mondjad neki, hogy hívnak téged. És hány éves vagy? Hány éves vagy? De jobban élvezed? Jobban még ő nagy is ért hozzá. Mondjad, hány éves vagy, mondtad? Most nem valójában, hogy Hány éves vagy? végig dolgozik, ugye? Majdnem? Majdnem? 3. Jaj, de szép! Érdekes most neki az. Jaj, de szép! Ebbe fogunk játszani otthon. Azok, mire rá sem néz. Nem. Hogy ne? Ja.